Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit, és szeretnék néhány gondolatot megosztani, azzal kapcsolatosan is, amely kijelentés sorozat folyik most körülöttünk Istennek a dicsőségére. Hát a pásztorral kapcsolatosan szeretnék beszélni. Van nekünk egy fő pásztorunk. És a mai igehirdetésnek ezt a címet adnám, hogy célegyenest a pásztorral. Hiszem, hogy Isten mindannyiunkat meg akar erősíteni, és akar adni egy különleges erőt azzal kapcsolatosan, hogy lássuk azt a képet, hogy a pásztor megy elő. Tehát nem vagyunk egyedül. És a főpásztor az, aki igazából vezet bennünket, ő az, aki megtörte az utat számunkra, lehetőséget, és a sötétben is megláthatunk egy fényt, megláthatunk egy világosságot itt ezen a földön, és megláthatjuk azt, hogy igenis Isten különleges módon az ő világossága által bejött a mi életünkbe, és megérintett bennünket, és kijelentette az emberiség számára azt, hogy én vagyok, és hogy én itt vagyok. És ez nagyon fontos, hogy meglássuk azt, hogy igenis Isten lehetőséget nyújtott az emberiségnek, és lehetőséget adott nekünk, hogy megismerjük az élő Istent az ő beszédén keresztül. És hiszem, hogy Isten ezekben a napokban tanítani akar bennünket azzal kapcsolatosan is, hogy ő pásztorol bennünket. Ő vezet. A 23. Zsoltárban, amely egy nagyon erőteljes és egy rendkívüli profétikus Zsoltár, amelyről már két-három alkalommal is beszéltem, de szeretném folytatni, hogy lássuk meg, hogy igen, az Úr a mi pásztorunk. Az eredetiben azt jelenti, hogy az örökkévaló az én pásztorom, az örökkévaló az én pásztorom, és ez azért is egy erőteljes kijelentés számunkra, hogy tudjuk meg, hogy maga Isten a mi pásztorunk. Nem csak, hogy Jézus, hanem maga az Atya is a mi pásztorunk, és Istennek a neve, már hallottuk itt az előző egyik énekben, hogy Jehova Raffa, tehát az örökkévaló, a gyógyító, igazából a Jehovában, a Jahvében, a Jahuában benne van az örökkévaló név. És itt a 23. Zsoltárban az eredetiben az van, hogy Jahua Roi, az örökkévaló pásztor, én vagyok az örökkévaló pásztor. És ez nagyon fontos, hogy megragadjuk, és a szívünkbe fogadjuk ezt a kijelentést, mert lehet, hogy némelyek közülünk igazából árvának érzik magukat, elhagyatottnak, magányosnak érzik. Van egy ilyen nagyon elterjedt betegség, különösen ilyen civilizált körökben, minél nagyobb egy város, annál több a depressziós, letargikus ember, sajnos, és szeretném, hogy ez az üzenet elérje a szívünket, hogy igenis van neked egy pásztorod. Nem csak a gyülekezetben, dicsőség Istennek, és hálát adunk Istennek, hogy a gyülekezetben van pásztor, és lehet, hogy még többen is benne vannak ebben a pásztorlás szolgálatában, folyamatában, mert Isten ki akarja teljesíteni a pásztorlásnak, a gyámolításnak a szolgálatát, de szeretném, hogy meglássuk, hogy van egy példaképünk. Jézus. Van egy példaképünk, aki odaáll az emberek elé, hogy lássuk, hogy igazából ő a jó pásztor. Ő az a pásztor, aki utána nyúl az emberiségnek, lehajolt az ember irányába, eljött, és tudjuk a példázatból, amit maga Jézus személyesen mondott, hogy a jó pásztor elmegy, és megkeresi a 100. eltévedt juhot, és megkeresi, és megkeresett bennünket is, mindannyiunkat, mert mi mindannyian bele tartozunk ebbe a kategóriába, hogy elveszettek voltunk. De Isten megtalált bennünket az ő dicsőségére, és megtalált, megkeresett, mert azért jött Jézus, hogy megkeresse és megtalálja mindazt, ami elveszett volt. Ez egy befejezett múlt idő, amit a magyar nyelven ma már nem használnak, de fontos, hogy megértsük azt, hogy elveszett volt, már múlt időben el volt veszve az ember, de mégis Jézus eljött, és lehajolt az emberiség irányába, lehajolt hozzánk, értünk, megragadott bennünket azért, hogy fölemeljen bennünket. Szeretném olvasni a János Evangélium a 10. fejezetéből ezt a nagyon kedves történetet, amely egy példázat, de ugyanakkor egy profétikus történet és valóság is.
A János Evangélium a 10. fejezet első versét olvasom, Istennek a beszédét az egyszerű fordítás alapján. Igazán mondom nektek, aki nem a kapun megy be a juhakolban, hanem máshol hatol be, azt tolvaj és rabló. A nyáj pásztora a kapun megy be, és előtte az őr kinyitja a kaput. A juhok hallgatnak a pásztoruk hangjára. Ő pedig nevükön szólítja saját juhait, és kivezeti őket az akolból. Tehát nagyon fontos az, hogy a saját pásztorunknak halljuk a hangját. És a saját pásztorunk Isten, aki szól hozzánk, és meg tudjuk érteni az ő hangját, meg tudjuk hallani, meg tudjuk érteni, fel tudjuk fogni, és tudjuk követni, amiben benne van az engedelmesség is. Isten vezeti az ő népét, és megragadja az ő népét. Amikor szól Isten, akkor egy olyan erő árad ki Istennek a beszédéből, hogyha benned van egy hajlandóság, és van egy képlékenység, akkor az a beszéd megragad, és te tudod követni őt, és tudsz engedelmeskedni neki. Ebben a beszédben, ami Istentől származik, amit a pásztor is mond, ebben a beszédben erő van, és egy erő, isteni, mennyei erővel megragad bennünket, hogy amikor halljuk Istennek a beszédét, Istennek a szavát, akkor felpezsdülünk, kapunk egy különleges vágyat, hogy igenis, én ezt kerestem, én ezt akartam, én erre vágyakoztam, és megragadom, és engedelmeskedem ennek a hangnak, ami szól hozzám. Az 5 Mózes 28-ban érdekes módon olyan fordítás is van, ami azt mondja, hogy nem csak, hogy engedelmeskedsz az örökkévaló szavára, hanem engedelmeskedsz, vagy hallgatsz az örökkévaló hangjára. Tehát hallod, hogy a pásztor szól, hallod, hogy Isten szól hozzád, hallod az ő lépteit, látod magad előtt, ahogy megy, és te követed őt. És valóban ez egy rendkívüli kép, amit itt a János evangéliumában Jézus személyesen mond, és fontos, hogy megértsük ezt a példázatot. A János 10:4-ből folytatom Istennek a beszédét, miután minden juhot kivezetett, élükre áll, előttük megy, és a juhok követik, mert jól ismerik a hangját. És ez egy nagyon csodálatos történet, nagyon csodálatos kép, mert valóban összegyűjti a pásztor, a főpásztor összegyűjti a nyáját, és nem csak, hogy összegyűjti, hanem élükre áll. És utána mondja, hogy gyere, kövess engem. És akkor megjelent az emberek előtt Izraelben is, mondta a tanítványoknak is, hogy gyere, kövess engem. Azokban a szavakban, mondatokban, kijelentésekben, vagy akár felszólításokban erő volt. Jézus csak annyit mondott, hogy gyere, kövess engem. Akár halkabban, akár erőteljesebben mondta, de mindenképpen egy erő volt abban a kijelentésben, amikor mondta, hogy gyere, kövess engem. És hiszem, hogy mi is meghallottuk az ő hívó szavát, és azért vagyunk itt. De ugyanakkor Isten azt akarja, hogy rajtunk keresztül ez a kijelentés kiáradjon mások számára is, hogy mi is mondhassuk ezt Jézussal együtt az emberiség számára, hogy gyere, kövesd Jézust. Gyere, kövesd velem együtt a pásztort. Mert van egy pásztor, aki vezeti az ő népét, aki irányítja. Ez a nép, ez a nyáj, nem egy elszélet nyáj. Nem egy olyan össze-vissza légkör uralkodik benne, ahogy sokan képzelik. Nagyon sok helyen előfordul, hogy káosz van. Az emberek össze-vissza beszélnek, össze-vissza imádkoznak, össze-vissza tanítanak, de Isten azt akarja, hogy legyen egy rend, ami onnan felülről jön, amit át kell vennünk tőle, azt a hatalmas kijelentést, hogy igenis az egyháznak, az eklésiának nincs más feje, csak a názareti Jézus Krisztus. És ezt ki kell jelentenünk, hogy az emberi törekvések, az emberi ambícióink, amelyek bennünk is lehetnek ott a háttérben, hogy Istennek, Jézusnak adjuk egyedül a dicsőséget, és őt emeljük fel, és őt magasztaljuk fel, hogy ő tudjon uralkodni, ő tudja átvenni a szíveink fölött, a gyülekezet fölött, az ő népe fölött, tudja átvenni az uralmat, hogy tudjon hatékonyan vezetni, irányítani bennünket. Használjuk ezt a modern szót, hogy mentorálás. Igen, ez egy nagyon fontos szó és kifejezés, hogy szükség van arra, hogy mentorálni kell embereket, azokat, akik nyitottak, akik rátértek a megfelelő ösvényre, azokkal az emberekkel kell foglalkozni. Ez is a pásztorláshoz tartozik, hogy odafigyeljünk. De nem csak az, hogy mi odafigyelünk, akiket Isten elhívott pásztoroknak, hogy mentoráljunk másokat,
hanem gondoljunk arra, hogy maga Jézus figyelt ránk, és utánunk nyúlt, és mentorált, és folyamatosan mentorál, és pásztorol bennünket. Ő az, aki vezet bennünket. 23. Zsoltárban mondja, hogy füves legelő lökre és csendes vizekhez terelget bennünket. Mi a füves legelő? Az, ahol tudunk táplálkozni, ahol halljuk Istennek a beszédét, ahol Isten tud szólni hozzánk. Az ő beszédéből táplálkozunk, akkor az az erő, ami tőle és belőle jön, az kezdi építeni az életünket. Sokan mondják, hogy élj egészségesen. Most van ez a bio törekvés, hogy egyed táplálkozz bio termékekkel, egészséges termékekkel. Még lehet, hogy vannak közülünk is, akik ennek a híve, és ez így önmagában jó dolog. El szeretném mondani, táplálkozzunk egészségesen. Táplálkozzunk az igéből. Táplálkozzunk Istennek a felkent beszédéből, mert ő az ő népét megfelelő táplálékkal akarja táplálni az ő dicsőségére. Füves legelőkre vezet, és csendes vizekhez terelget bennünket. Tehát táplál Isten, ad nekünk táplálékot, ad erőt, energizál bennünket, hogy mondják, hogy nem mindegy, hogy mit teszel, hogy mivel táplálkozol, akkor olyan lesz a te testi erőd, a te egészségi állapotod, hát ez szellemileg is nagyon érvényes, és táplálkozzunk Istennek a beszédével, és bizony ő csendes vizekhez terelget bennünket, ami azt jelenti, hogy a te életed békességbe fog kerülni. Tehát a csendes víz az azt is jelenti, hogy vihar is van, mert vannak az emberek életében viharok. A bűnös emberek, az igazságtalan emberek életében nincs békesség. Ézsaiás 48-ban mondja Istennek a beszéde, hogy nincs békességük a hitetleneknek. És ez nagyon fontos, hogy lássuk azt, hogy az ellenkező, hogyha van hit, és hogyha ott van Istennek a jelenléte, akkor ott van Istennek a békessége. A tanítványok, amikor haladtak azon a hajón, és nagy vihar volt, nagyon megijedtek, Jézus egyszerűen aludt, és nem tudott semmiről semmit, és felköltötték a tanítványok, és gondolták, hogy oda vesznek. Mester, kelj fel, végünk van. És de mi van veletek? Meg bezöldültetek? Tehát Jézus, ő mindenek fölött Úr, ő a békességnek az Istene. És azt akarja, hogy mi a békességnek a vizeihez legyünk terelve, hogy olyan körülmények közé kerüljön az életünk, ahol a békesség bejön a mi életünkbe. Mert Jézusnak egy szavába kerül, hogy tenger, némulj el. És sokszor Istennek egy szavába kerül a mi életünkben is, hogy megváltozzanak a dolgok. De tovább viszem ezt a gondolatot, hogy nem csak Istennek egy szavába kerül, hanem sokszor neked egy szavadba kerül, hogy a dolgok megváltozzanak körülötted. Isten azt akarja, hogy különleges módon használhasson téged, hogy te is tudjál parancsolni a viharoknak, amelyek ott vannak körülötted. Szóld Istennek a szavát, és békesség lesz. Szólod Istennek a kijelentését, és mindazok a dolgok, amelyek körülötted vannak, el fognak csendesülni. Lehet, hogy megpróbáltatáson megy keresztül némelyünknek az élete, és ilyen háborgó helyzetek vesznek körül. Fontos, hogy a mi hitünk sziklaszilárd legyen. Hogy erősen meg tudjuk ragadni Istennek a beszédét, hogy higgyünk abban, hogy aki mellettünk van, ő maga a pásztor. És ez a pásztor egy olyan erővel bír, hogy megnyugszik minden ő körülötte. Hogy amikor ő szól, megcsendesül minden. Előttük megy, juhok követik, mert ismerik a hangját. Milyen csodálatos ez a történet. A 7. verstől folytatom, Jézus így folytatta, igazán mondom nektek, én vagyok a kapu a juhok számára. Akik előttem jöttek, mind tolvajok és rablók voltak, de a juhok nem hallgattak rájuk. Igen, én vagyok a kapu, ezért aki rajtam keresztül megy be, az biztonságban lesz, szabadon járhat ki és be, és jól legelőtt talál. Tolvaj azért jön, hogy lopjon, gyilkoljon és pusztítson. Ezzel szemben én azért jöttem, hogy életet adjak, mégpedig teljes és túl áradóan bőséges életet. A pásztor közelében megváltoznak a dolgok, és bejön az az élet, amely a mennyből származik. Az Isten beszédén keresztül bejön mindaz, az erőforrás, amire szükségünk van.
A pásztornak a szavában hatalom van, és amikor szól, akkor az ő szavából jön az élet, amely képes megváltoztatni, és képes erőt adni nekünk. Ővé legyen minden dicsőség. És túláradó bőséges életet hoz. Egy olyan élet jön belénk, amely teljesen más azzal az élettel ellentétben, ami itt ezen a földön van. Mert a földi élet, a földi létezés, ez egy gyenge élet, amely folyamatos romlásba megy. Az ember elgyengül, elfárad, öregszik, és különböző hatások érik. Betegségek is érhetik az embert. Viszont az Istennek a beszédéből jön ez a túláradó élet, amely maga Jézusból jön. És fontos, hogy megragadjuk ezeket a szavakat, mert az ő beszéde által Isten táplálni akar, meg akar erősíteni bennünket. És tovább folytatja a 23. Zsoltár, hogy még a halál árnyéka völgyében jársz is, nem félsz a gonosztól, mert én veled vagyok. Tehát Jézus, Isten velünk van. Az ő vesszeje, botja, ahogy mondja konkrétan a 23. Zsoltár, velünk van. Ezek megvigasztalnak, ezek helyreállítják az életünket, erőt ad nekünk. Hogyan? Azt mondja, hogy elárasztja a mi fejünket olajjal. Jön a felkenetés Istentől a mennyből, hogy betöltse a mi életünket. Mert még a halál árnyéka völgyén is átmegyünk, ő velünk van. És erőről erőre jutunk, ahogy a 84. Zsoltárban meg van írva. Míg megjelenünk a Sion. Erőről erőre megyünk. Dicsőségről dicsőségre megyünk. Ő vezet bennünket. Ha még a halál árnyéka völgyében járunk is, a sötétségben Isten az ő dicsősége által betölti a mi életünket. Eljön az ő felkenetése, eljön, erőt vesz bennünket, azt mondja, hogy felkened a mi fejünket olajjal, csortultig van a mi poharunk. Dávid nem véletlenül írta ezt a Zsoltárt. Látta Istennek a hatalmas dolgait. Látta azt, hogy ezen Zsoltárban megnyílik a kijelentéseknek a halmaza, tömkelege, hogy meg tudjuk ragadni Istennek a vezetését, irányítását az életünkben. Meg tudjuk látni, hogy milyen hatalmas pásztorunk van nekünk, aki vezérel bennünket, aki megetett, megittat, aki csendes vizekhez vezet bennünket, békességbe visz bennünket, és átvezet még a halál árnyékának a völgyén is, keresztül vezet, és felkeni a mi életünket olajjal. Ez egy nagyon fontos és egy nagyon jó hír, hogy felken bennünket olajjal, hogy bármi is jön ellened, te ellene tudsz állni. Az Istennek a felkenetése által kapsz Istentől egy olyan erőt, hogy lerázod a gonoszt, lerázod mindazt a körülményt, mindazt a helyzetet, azt a támadást, ami ellened irányul. Mert a felkenetésben megvan az az erő, hogy a menny királysága megmozduljon benned, rajtad és körülötted. Mert azért jött el Jézus, és kijelentett, mert ő a felkent. Ő megjelent az emberiség közepette, hogy lehozza azt az erőt, lehozza azt az életet, amelyen keresztül a mi életünk is meg tud változni. Hogy vele együtt menjünk. Ezért is beszél erről a képről, hogy ő a pásztor, mi vagyunk a nyája. 100. Zsoltárban is meg van írva, hogy mi az ő legelőjének nyája vagyunk. És több helyen meg van írva az igében, hogy Jézus vagy Isten maga a pásztor, és ő terelgeti az ő nyáját, ő vezeti az ő népét, ő megerősíti az ő népét. Sőt, dédelgeti az ő népét, karjára veszi. Ézsaiás könyve 11. versben meg van írva, hogy karjára veszi a bárányokat, az ölébe veszi. Tehát, hogyha úgy érezted ezekben a napokban, hogy nehéz viharok voltak körülötted, tudjad, hogy van egy pásztor, aki mindig melletted van. Akkor is, ha nem látod, melletted van, ott van a közelben. Hogyha próbál az ördög éket verni a pásztor is közéd, és próbálkozik homállyal jönni a te életedre, hogy odaállítson elődbe dolgokat, hogy te ne lássad a pásztort, mert előfordulhat ez is. De az ige mondja, hogy a halál árnyéka völgyében megyünk, a sötétségen időnként keresztül megyünk, akkor is megvan benned az a hit, megvan benned az a bizalom, hogy a pásztor az, aki szeret téged, aki a karjába vesz téged, ölébe felvesz téged, megsimogat, sőt, bekeni a te sebeidet, körbevesz téged, és visz téged. Az ő ölébe visz téged, hogyha nem tudsz
járni, ameddig megerősödsz, ameddig begyógyulnak a te sebeid. Most képzeld, a pásztor, ő maga személyesen megragad téged, felragad téged abból az állapotból, ahol azt gondolod, hogy nincs kiút, azt gondolod, hogy nem tudsz ebből kijönni, magához ragad a pásztor, magához ölel téged, hogy meghalljad, meglássad mindazt, amit ő cselekszik veled, hogy bekent téged olajjal, a sebeidet is, a te fejedet is fölkeni olajjal. Mit jelent a felkenetés? Az uralkodása vagy elhívra, hogy vidd véghez annak az akaratát, aki elhívott téged. Így voltak a proféták is elhívva, a papok, a királyok, tudjuk az Istennek az igéből, a Bibliából, és mi is hasonlóképpen el vagyunk hívva, hogy papok, királyok, proféták, és az Isten dicsőségére tudjunk uralkodni ővele együtt. Elhívott bennünket, hogy ővele együtt pásztoroljunk, hogy az embereket gyámolítsunk, hogy figyeljünk oda az emberekre. Ha nincs is mindenkinek így szó szerint pásztori elhívása, de mindenkinek van egy olyan elhívása, hogy odafigyeljen a másik emberre. Ne legyünk önzők. Hogyha valakinek valamire szüksége van, akkor odafigyelünk. Ha tudunk, akkor próbálunk segíteni. Ha nem tudunk, akkor továbbítjuk egy más valakinek, egy pásztornak, vagy más valakinek, aki még jobban tud ebben vagy abban az esetben beavatkozni. Isten különleges módon dolgozni akar az embereknek az életében, és különösképpen a gyülekezetben, és azt akarja, hogy legyen bennünk egy törekvés. Legyen egy céltudatosság, és legyen egy törekvés mindazokkal a dolgokkal kapcsolatosan, amire Isten elhívott bennünket. Azt mondja Pál apostol, hogy célegyenest igyekszem az én elhívásom jutalmára. Kell legyen egy céltudatosság bennünk, kell lássuk magunk előtt a célt, hogy ki az, akit követünk. Megy előttünk a pásztor, aki megnyitja az utat, ő terel bennünket, és körbevesz az ő dicsőségével, körbevesz az ő szeretetével, körbevesz az ő igazságával, körbevesz az ő vigasztalásával. Mert ez is nagyon fontos, hogy tudjuk azt, hogy Isten megvigasztal. Maga a Szent Szellem is tudjuk, hogy vigasztaló. Így fejtette ki Jézus, hogy ő a vigasztaló, egy vigasztaló, védő, ügyvédünk, egy bátorítónk, aki folyamatosan velünk van, és a terheinknek a cipelésében is velünk van. Ő az, aki megy előttünk, ezért fontos, hogy megragadjuk őt. Mint ahogy Pál apostol is meglátta azt, hogy Jézus az, akit kell követni. Tehát addig üldözte őt, addig szembe ment Jézussal, és mindazzal, amit Jézus tesz a földön. Ő a pásztor, a főpásztor, aki vezérelte a nyáját, az egyházat, az eklézsiát, és Saulként Pál apostol szembe ment mind azzal, amit maga Jézus cselekedett. És akkor feltette a kérdést neki Jézus, hogy miért üldözöl engem? És Pál apostol akkor hirtelen azonnal rádöbbent, hogy igenis ő maga Jézus ellen munkálkodott. Maga a pásztor ellen munkálkodott. Fontos, hogy letegyük az életünket Istennek a dicsőségére, és legyünk elkötelezettek, legyünk céltudatosak. Ragadjuk meg mindazt, amit Isten megmutatott nekünk. Ha kaptunk kijelentést az életünkkel, a szolgálatunkkal kapcsolatosan, akkor ne térjünk le erről az útról, hanem erősítsük meg szolgálatainkat. A 2 Péter 1.10-ből olvasok egy igét. Ezért testvéreim, még inkább törekedjetek arra, hogy megerősítsétek Isten elhívott és kiválasztott benneteket. Tehát nagyon fontos az, hogy törekedjünk arra, és megerősítsük azt, hogy igenis elhívott Isten. Kiválasztott bennünket. És folytatódik az írás. Ha ezt teszitek, nem fogtok megbotlani, vagy elesni soha. Egy másik fordítás úgy mondja, hogy nem fogtok soha megütközni. Tehát soha nem fogsz megbotlani, ha mindig az elhívásodnak az útjába mész. Ezért is fontos, hogy légy céltudatos, légy egy törekvő, légy egy célirányos ember, menj egyenesen előre azon az úton, amire Isten elhívott téged. Soha ne térd le erről az útról. Engedelmeskedj Isten vezetésének az életedben. Isten azt akarja, hogy legyen benned egy erőteljes akarat, legyen egy erőteljes irányulás, legyen ambíció, legyen céltudatosság. Mert az nem igaz, és beszélnek emberek ilyen vallásos módon, hogy hát meg lesz az, amit az Isten akar. Hát Isten már mindent megtett a mi életünkkel kapcsolatosan, amit ő meg akar tenni. Tehát most már rajtunk múlik az, hogy mi fog ezután történni.
Isten szuverén, utánunk tud nyúlni, akkor is, hogyha eltérünk, vagy nem a megfelelő kerékvágásba kerülünk ki. De azért ne engedjük meg ezeket a helyzeteket az életünkbe, hanem legyen bennünk egy elhatározás. Legyen bennünk egy eltökéltség. Legyen meg bennünk az, hogy igenis, én a pásztorral együtt megyek előre a nyájjal. Legyünk hűségesek oda, ahova Isten helyezett bennünk. Legyünk hűségesek a saját élő gyülekezeteinkhez, ahova Isten helyezett. Legyünk hűségesek a fő pásztorhoz elsősorban, aki vezérel mindannyiunkat. És ő az, aki erősít mindannyiunkat. És ragaszkodjunk, minden áron ragaszkodjunk ő hozzá. Ragadjuk meg mindazokat a dolgokat, amelyeket Isten számunkra akar adni. Engedjük meg, hogy elmerítsen bennünket. Hogy betöltsön bennünket az ő olajával, az ő felkenetésével, hogy véghez tudja vinni Isten rajtunk keresztül mindazt, amit ő el akar végezni. Mert Isten azt akarja, hogy nagyon sok ember legyen pásztorolva, nagyon sok emberrel legyen foglalkozva, nagyon sok ember legyen beterelve nyájba. Ezért fontos, hogy kimenjünk, és ragadjuk meg az embereket. Ahogy mondja az evangéliumokban, Jézus mondta ezt is, hogy menjetek ki a keresztutakra, a piacokhoz, és hívjátok be mindazokat, akiket ott találtok, a csonkabonkákat, a szegényeket, az elveszetteket. Hívjátok be, mert a hivatalosak nem jöttek el. És hiszem, hogy most van az az idő, amikor Isten fel akar bátorítani bennünket, hogy ragadjuk meg az embereket, és próbáljuk őket behúzni abba a karámba, ahol Jézus a pásztor. Ahol élet van, ahol erő van, ahol védelem van, ahol oltalom van. A karámon kívül ott nehéz helyzet van. Ott a pásztor nem tud vigyázni ránk. Ezért fontos, hogy maradjunk az ő közelségében. Járjunk ő vele. Engedjük meg neki, hogy ő különleges erejével nyúljon utánunk, és ragadja meg a mi életünket. Ugyancsak itt a 2 Péter 1-ből, a 3. versből folytatom Istennek az igét. Az ő isteni hatalma mindennel megajándékozott bennünket, ami ahhoz szükséges, hogy Isten tetszésére és dicsőségre éljünk. Azon keresztül ajándékozott meg, hogy egyre jobban és bensőségesebben megismerjük őt, azt, aki az ő saját dicsőségébe behívott. És hiszem, hogy a názáreti Jézus Krisztus az ő saját dicsőségébe hívott be bennünket, hogy az ő tetszésére tudjunk élni. Az ő tetszésére, az ő dicsőségére tudjunk élni. És az ő isteni hatalma pedig megajándékozott bennünket. Mind azzal, amire nekünk szükségünk van. A jó pásztor az utána nyúl az ő nyájának. A jó pásztor megkeresi az ő nyáját. A jó pásztor nem hagyja elveszni az ő juhait. És ez maga nem más, mint a názáreti Jézus Krisztus, aki egy égő módon, hiszem, hogy most ezekben a napokban egy hatalmas tusakodás van a mennyben is. Hogy amikor úgy értékeljük, hogy az utolsó időkhöz érkeztünk, annak is lehet, hogy az utóbbi szakaszában, hogy egy égő vágy van a názáreti Jézus Krisztusban, aki életét adta mindenkiért, hogy minél kevesebb ember vesszen el. Hogy minél több ember bekerüljön ebbe a karámba, az egyházba, minél több ember be tudjon kerülni Jézusnak a közelségébe, hogy beteljesedjen vele. Mert az ő szavaink keresztül megerősödsz, erőt ad az ő beszéde, talpra állít téged, csak szól hozzád. Lehet, hogy le voltál teperve, lehet, hogy elgyengültél az elmúlt napokban, hetekben, de szól hozzád a pásztor, és ahogy csak hallod a hangját, már erő kezd jönni a te lábaidba, hogy igenis felállj, és kövesd, és minden más dolgot, ami nem annyira fontos a te életedbe, tedd félre azokat. Hogy céltudatosan kövesd őt, ragad meg, és menj utána, mert az igazi tanítványok követik őt, és mindent félretesznek. Nem engedik, hogy valami a pásztor és közéjük kerüljön, hanem mennek a pásztor után, és nem maradnak le, és ragaszkodnak hozzá teljes szívükből. Az Ezékiel könyve 34. fejezet 16. verséből olvasok egy rendkívül jó
kijelentést. Eltévedt juhaimat megkeresem. Amelyik elkorszált, visszahozom. A törött lábút bekötözöm. A gyengét erősítem. Az erőseket szemmel tartom. Pásztorolom mindegyiket, ahogyan kell, igazsággal és ítélettel. Pásztorolom mindegyiket, ahogyan kell, igazsággal és ítélettel. Csodálatos ez a kijelentés. Eltévedt juhaimat megkeresem, tehát megkeresi a jó pásztor az eltévedt juhokat. És elmegy, és megkeresi ezekben a napokban, amelyik elkosszált, visszahozom. Törött lábút bekötözöm. Tehát sokan eltávolodtak Istentől, gyülekezetektől is eltávolodtak. Próbáljunk közreműködni ezzel a fő pásztorral, akinek megvan erre a hatalma, megvan erre a megbízatása, és nem csak neki, hanem nekünk is, rajta keresztül, hogy az elszélet juhokat visszahozzuk, visszatereljük a megfelelő helyre, ott, ahol van Istennek a jelenléte. És milyen csodálatos, azt mondja, hogy a törött lábút bekötözöm, a gyengét erősítem. Itt ebben benne van, hogy igen, sokan rossz helyeken jártak, ezért eltört a lábuk, de mégis megerősíti a lábaikat, meggyógyítja a betegeknek a sebeit, bekötözi ez a pásztor. Egy erőteljes pásztor, aki körbeveszi az ő népét, fölemeli, magához ragadja, pásztorolja, és meg is gyógyítja. Isten, hiszem, hogy azt akarja, hogy megerősödjünk ebben a tudatban, és hogy ne maradjunk le őtőle, maradjunk mindig közel, menjünk ővele együtt, és hiszem, hogy Isten egy erőteljes népet farag magának azáltal, hogy meglássuk azt, hogy a pásztor az megy a nyájnak az élén, és mi követjük őt, halljuk az ő hangját, ő megerősít bennünket, ad erőt nekünk arra, hogy a belőle jövő felkenetés jöjjön ránk, és az, ami ránk jön, az által Isten tudja vezetni, vezérelni az ő népét. Ővé legyen ezért minden dicsőség. Hiszem, hogy Isten szólt hozzánk, és akarja, hogy füves legelőkhöz kerüljünk, és csendes vizekhez. Nyissuk meg a szívünket, és hogyha Isten szólt hozzánk, akkor engedjük meg neki, hogy valóban ő átvegye az uralmat az életünk fölött, a szívünk fölött, legyünk céltudatosak, legyünk célirányosak, törekedjünk ezekre a dolgokra, ne maradjunk le a pásztor közeléből, kövessük őt, és az a gyógyító folyamat is, az az építő folyamat, amit Isten elkezdett, az a helyreállító folyamat, az meg fog erősödni bennünk, megerősít bennünket az ő dicsőségére, hogy Istennek egy erős népe legyünk az ő dicsőségére. Ámen.